fordítani, prezentálni, segíteni nekünk abban, hogy mindent pontosan megértsünk, amit a vendégeink mondanak. Itt vagyunk a Korean Fesztiválon, és ahogy láttátok, már nagyon sokfajta vendégünk, és nagyon sokfajta különböző kiállítótér is van, és az egyik ilyen kiállítótértől érkezett hozzánk egy vendég. A Juno Hair nevezetű szervezettől, cégtől. Most itt van egy reprezentatív, vagy mindjárt meg is kérdezem, hogy ki ő pontosan, és milyen pozícióban érkezett. Úgyhogy ez lesz az első kérdésünk. Nagy szeretettel üdvözlünk most téged itt. Pontosan elmondd, hogy ki is vagy, és milyen háttérrel érkeztél hozzánk. 오늘 축제에 와주셔서 되게 반갑다고 하셨고요. 그리고 자기소개 좀 짧게 부탁드린대요. 안녕하세요. 저는 준호예요. 홍대에서 일하고 있는 네임은 GD라고 불립니다. A nevem Csidi, és Hongdéban dolgozom a Juno Hairnél. Szerintem a név már megvet minket. A nevet már nagyon szeret itt mindenki. GD라는 이름을 moden 분들이 좋아하죠. Úgyhogy és ahogy hallottátok, a Juno Hair ez egy nagyon híres és nagyon népszerű, és nem csak népszerű, hanem szakmailag iránymutató haj K-beauty központ. Erről fogunk most egy kicsit beszélgetni, mert a K-beauty-nak különböző területei között a sminket és témát már talán ismeritek, de talán a haj az még nem annyira egyértelmű, pedig ez egy óriási trend lesz most. Sokan felismerik a koreai frizurát, ez az első kérdésem, a koreai stílusú frizurát, anélkül, hogy pontosan átgondolják, hogy mi lehet az. Milyen finom jellemzői vannak a koreai frizurának, ami miatt az emberek rögtön felismerik világszerte. 많은 사람들이 그 한국 스타일 머리를 볼 때는 한눈에 알아보더라고요. 이게 한국 스타일이라 이렇게 하는데, 근데 그 한국인 스타일의 특징이 무엇일까요? 우선 제가 생각했을 때는 한국 사람들은 약간 K 드라마 같은 거 아니면 K-팝 그런 영상들을 보고 되게 많이 따라하는 것 같아요. 그리고 되게 많이 따라하니까 길거리 사람들이 되게 약간 똑같다고 느낄 수 있는데 그래도 되게 깔끔한 약간 좀 부시시함도 없고 좀 깔끔한 헤어스타일을 좀 유지하는 것 같아요. Az én meglátásom szerint nagyon jellemző Koreában az, hogy leutánozzuk a hajfrizurákat, amik megjelennek különböző kétdrámákban, vagy akár a K-popban is. Emiatt akár úgy is láthatjuk, hogy mindenkinek nagyon hasonló, vagy nagyon ugyanolyan a haja, de a kiemelkedő jellemzője ennek a frizurának az az, hogy nagyon letisztult, nagyon rendezett. Az emberek akkor ezek szerint gyakran feltételezik itt is, hogy ezek a trendek így a hírességekkel kezdődnek, de tapasztalat alapján, főleg úgy, hogy Hongdaeban dolgozol, ahol nagyon sok fiatal, meg külföldről mindenki találkozik, ugye Szöulban ez egy nagyon vibráló negyed. Tapasztalat alapján hol kezdődnek valójában a frizuratrendek? Nálatok a szalonban, vagy pedig a képernyőn? 많은 사람들이 정말 이런 헤어스타일 트렌드들이 그 연예인들로부터 시작을 한다고 생각을 하는데, 근데 본인은 홍대 쪽에서 근무를 하시잖아요. 그쪽에서는 많은 국제적인 그런 환경 속에서도 무조건 연예인으로부터 시작이 되는지, 아니면 바로 살롱에서도 트렌드가 이렇게 나올 수 있을지 물어보십니다. 우선 옛날에는 좀 연예인들한테서 많이 발생됐던 것 같은데 요즘에는 특히 홍대에서는 엄청 트렌디한 스타일이 많이 나오고 있거든요. 요즘 같은 경우는 오히려 좀 코르티스 같은 스타일, 약간 좀 텍스처가 좀 많이 보이는 그런 게 좀 트렌디하게 젊은 사람들한테 되게 많이 발생되고 있어요. 그래서 요즘에 옛날로 따지면은 조금 연예인들로부터 많이 그런 스타일이 유행됐지만 요즘에는 젊은 사람들도 이렇게 미용실에서 많이 유행을 시키고 있어가지고 인스타그램 같은 게 좀 많이 중요한 것 같아요. Régebben inkább jellemző volt az, hogy tényleg a hírességektől indultak el ezek a különböző hajtrendek, stílustrendek, viszont ahogyan említetted, Hongdae az egy nagyon nemzetközi negyed, és nagyon sok különleges ilyen hip stílusok jelennek meg ezen a környéken, mint például ennek jó példája lehet Cortis előadó, a csapat. A Cortis tagjainak is, ha megnézzük a haját, akkor egy kicsit ilyen texturáltabb stílust láthatunk, ami inkább már a fiataloktól indult el, és nem fordítva. Hogyha már arról beszélünk, hogy honnan indulnak a trendek, akkor egy kicsit erre rá is kapcsolódnék, ugyanis szerintem ti is, akik a Cortis esetleg ismertek, ugye ők a Hype-nak az egyik fiú csapata, és egyre népszerűbbek, ők azért eléggé visszahozzák ezt a Y2K stílust, és ha arról beszélünk, hogy frizuratrendek népszerűek Koreában, de népszerűek Európában vagy világszerte, van olyan frizuratrend, amit esetleg még nem fedeztek föl Koreán kívül, ezen az egyik része a kérdésnek, a másik pedig az, hogy ez az ilyen tulajdonképpen mondjuk Y2K trend, a 2000-es évek az akkor összeköti a világot ilyen szempontból, és Európa, Korea között ugyanaz lesz a trend? 요즘에는 세계적으로 그 2000년대 스타일 그 Y2K가 유행이잖아요. 그래서 그것은
이제 아마 세계적으로 정말 사랑받고 있는 것 같은데 혹시 한국에서는 아직 세계적으로 잘 알리지 않은 약간 그런 머리 스타일이 이제 있는지 그런 유행들이 좀 있는지 물어보십니다. 우선 아무래도 홍대에서 일하고 있다 보니까 홍대 혹은 성수에서 되게 뭐 Y2K 같은 옛날 스타일 혹은 트렌드한 스타일이 되게 많이 나오고 있는데 음, 사실 외국 분들도 이제 한국 스타일에 너무 잘 알고 있어가지고 대부분 다 아시고 있는 것 같지만 요즘에는 진짜 그 코르티스 같은 스타일들이 엄청 유행이어가지고 길거리에 가면 모든 남성들 혹은 그런 사람들이 다 그런 스타일을 유지하고 있어서 숨겨진 스타일 같은 거는 없는 것 같아요. Úgy érzem, hogy már nem nagyon vannak ilyen rejtett trendek. Ugye akár hogyha Hongdéba ellátogatunk, vagy Szongszóba, másik kerületébe, híres kerületébe szólnak, itt láthatunk nagyon-nagyon sok trendi stílust, és ezek nagy részt a Y2K trendhez is kötődnek, de azt érzem, hogy akár ahogyan a Cortisnak az öltözködésében is megmutatkozik ez a Y2K vonal, ezt látom leginkább a való világban is megvalósulni. És esetleg beszéltünk a multikulturális részről, és a K-beauty, mert tulajdonképpen a koreai hair és a K-hair az is már így átível országokon, és meghódítja az egész világot. Van esetleg különbség a között, hogy a koreai és a nemzetközi ügyfelek, ahogy ők a szépségről és az önkifejezésről gondolkodnak, mást kérnek, ha mondjuk besétálnak a szalonnájába? 그래서 요즘에는 이렇게 한국 스타일이 국제적으로도 많은 사랑을 받고 있는데 만약에 살롱에 뭐 외국인이나 아니면 한국인과 이제 좀 뭐 일을 하게 되면은 약간 그 스타일에 대한 사고 방식이 아니면 그 본인 정체성에 대한 그 표현이 좀 다른 점이 있을까 물어봅니다. 우선 제가 일하는 살롱에는 외국인 분들이 정말 많이 오시는데 사실 그런 혼돈이 별로 없는 것 같아요. 왜냐면 한국인 분들도 외국인들의 스타일을 되게 좋아하고 외국 분들도 한국 분들의 스타일을 되게 많이 좋아해가지고 저희가 이렇게 스타일을 해드리면 너무 좋아하세요. 막 코리안 스타일 혹은 막 남성분들은 K 오빠 스타일 막 이러면서 너무 좋아해가지고 그런 건 딱히 없고 그냥 모두가 다 스타일을 너무 좋아하는 것 같아요. Nem érzem azt, hogy itt lenne ennek az egésznek az értelmezésében, vagy akár abban, amit kérnek nagy különbség. Nagyon sok külföldi érkezik be abba a szalomba, ahol én dolgozom, és mindannyian ezt a koreai stílus szeretnék kérni, azt szeretik a legjobban, de ugyanígy, ahogyan a koreaiak is nagyon-nagyon szeretik a külföldi, európai vagy amerikai stílusokat, azt szeretik a legjobban, hogyha tényleg az eredeti koreai stílusokat készítjük el nekik. A srácok általában ők ilyen K-oppa stílusban szeretnének megjelenni. És akkor egy kicsi szakmai kérdésem még lenne hozzád, mint gyakorló fodrász, hogy egyébként a hajnak, a textúrában, és ahogy kezelni tudod, van különbség? Abban, hogy milyen mondjuk az európai haj és a koreai haj. Könnyebb elkészíteni a koreai haj, ezt a szuper stílust, vagy pedig ugyanolyan mind a kettő? 이제 조금 기술적인 질문을 하셨는데요. 그 유럽인 머리를 약간 한국 스타일로 스타일링할 때랑 그 한국인의 머리를 스타일링할 때는 뭐가 차이점이 있을지, 그 머리 텍스처에 대한 차이점이 있을지 물어보십니다. 굉장히 중요한 게 동양인 분들의 모질과 서양인 분들의 모질이 너무 달라가지고 사실 서양인 모질을 많이 해보지 못한 분들은 처음 외국 분들의 머리 했을 때 굉장히 큰 어려움을 느끼거든요. 하지만 저희가 좀 많이 공부를 해가지고 왜냐면 요즘에 외국 분들도 많이 오시기도 하니까 서양인 분들은 좀 가느다란 모질을 갖고 있어요. 볼륨도 많이 없고. 그래서 저희는 외국 분들의 머리를 해드릴 때 조금 더 많은 볼륨을 넣어드리고 조금 더 텍스처가 표현이 잘 안 되기 때문에 좀 더 스트레이트로 펴드리고 텍스처를 표현하기 위해 제품을 좀 많이 사용해드려요. 아무래도 저희는 약간의 곱슬기는 있지만 막 그렇게 엄청 부하진 않거든요. 그래서 저희는 좀 괜찮은데 서양인 분들이 우리 코리안 스타일을 해드릴 때는 조금 더 제품으로 깔끔하게 해드리고 고데기로 좀 많이 펴드리는 작업을 많이 해드리고 있어요. Igen, ez egy nagyon-nagyon fontos kérdés. Általában azok, akik előtte nem találkoztak európai hajjal, vagy az európai hajaknak az általános textúrájával, akkor mikor először jön térbe hozzájuk egy külföldi vendég, akkor nagyon-nagyon nehéz dolguk van. Azért a véget, hogy minél jobb stílusokat tudjunk elkészíteni, mi is nagyon sokat tanulunk. Általában az európai hajak, azok sokkal vékonyabb szálúak, és kevésbé van meg bennük az a volumen. Ezért sokkal több anyagot is használunk fel, sokkal több terméket használunk fel a hajukba, meg ahhoz, hogy a textúrákat ki tudjuk simítani, meg eligazítani, sokkal többször használunk egy nagyon vékony szálú, vagy ilyen nagyon szoros hajkefét, amivel így kihúzzuk a hajakat.
Szóval most egy kicsit gyorsabb kérdésekre váltunk, és ez pedig csak rövid lesz, úgyhogy rövid válaszokat kérünk, amit most játszani fogunk. 네, 이제는 그 빠른 질문, 빠른 대답 그런 게임을 좀 할 건데 네. 딱 한마디로 대답을 해주시면 됩니다. Melyik az a frizuratrend, amit szerinte sose kéne, hogy többet lássunk, ami nagyon rossz volt, és nem kell, hogy visszajöjjön? 앞으로는 유행하면 안 된다고 생각하는 스타일이 뭐예요? 없다고 하셔도 될 것 같아요. 너무 많은 스타일을 좋아해가지고 Abszolút. túl sok minden 처피뱅? Csapiben? Csapiben. Oké, csapiben. Talán a nagyon rövid frufru. Hát akkor ezt nem fogom használni. Melyik volt az a koreai dráma vagy film, ami a legnagyobb hatással volt szerinte a hajtrendekre? 한국 헤어스타일에 가장 많이 영향을 줬던 드라마나 영화가 무엇이었을까요? 도깨비, Dokkebi? 가르마 스타일. Oké, Dokkebi. És az utolsó kérdés, az pedig egy személyes kérdés, hogy a koreai haj trendekben sokszor színeket is használnak, és én már régóta nem festettem a hajamat, de kíváncsi vagyok, hogy milyen színt ajánlana nekem. 그리고 한국 헤어스타일의 특징은 더 염색도 되게 좀 특별하게 하는데요. 여기는 좀 염색한 지는 좀 오래됐지만 딱 색깔 하나만 추천을 해주셨으면 좋겠어요. 발레아주 스타일로 에어터치로 좀 하이라이트 좀 넣어주면 되게 이쁠 것 같아요. 근데 토닉을 좀 해서 노란기는 좀 없애면서 되게 우아한 느낌을 좀 표현하면 너무 잘 어울리실 것 같아요. Szerintem nagyon-nagyon jól állna neked, hogyha egy kis balajás stílussal, highlightokkal kicsit színesítenénk, vagy világosítanánk a hajadat, de arra kell odafigyelni, hogy mindenképpen legyen rendesen toningolva, lilával, hogy ne legyen benne sárga. Szerintem nagyon elegáns lennél benne. Hát nagyon köszönöm, kamszámida, az nagyon szuper lenne, úgyhogy akkor most már tudom is, hogy nekem mit kell használnom, és a standon egyébként nagyon sok mindent megnézhetnek. Mit találhatnak itt a Juno Hairnek a kiállítás részén? 그 주너 헤어 부스도 있는데 혹시 찾아가면은 거기서 뭘 볼 수 있을지 물어봅니다. 저희 준호헤어 부스에 오시면 우선 한국에서 되게 유명한 스카프 체크 해드리고요. 그리고 코리아 스타일로 스타일링을 해드려요. 그리고 저희가 배지를 갖고 왔거든요. 배지 코리아 스타일로 해서 저희가 달아드리고 있어요. 그래서 저희 부스에 오시면 되게 많은 스타일, 그리고 두피 추천, 그리고 배지까지 받아가실 수 있어서 오시면 저희가 즐겁게 그리고 머리 이쁘게 해드릴게요. Tehát, ha ellátogattok a Juno Hairnek a kis asztalához, akkor ott mi jelenleg csinálunk nektek fejbőr elemzést is, csinálunk nektek különböző menő kórei stílusokat is, valamint készültünk is Juno Hair-es kitűzőkkel, kártyákkal, úgyhogy ezeket tudjuk nektek ajánlani, ha ellátogattok hozzánk. Hát ezt semmiképpen ne hagyjátok ki, mert ha engem kérdeztek, én nagyon szeretném tudni, hogy a stíluson túl milyen állapotban is van a haj és a fejbőr, ezt is kideríthetitek, úgyhogy ne hagyjátok ki a Juno Hairnek a standját sem, hiszen rengeteg izgalmas dolog vár teket. Gidi, nagyon szépen köszönjük az interjút neked. 지디님 정말 진심으로 감사합니다. 개선엄 감사합니다. Kamszámira. Nektek is köszönjük, hogy megnéztétek, és most pedig ajánlom nektek, hogy minél hamarabb menjetek el ehhez a strandot és látogassátok meg. Köszönjük, sziasztok!